hogy az elején közösségesünk vagy varázsot és Kedves nemzettársaim! Mindenekelőtt megköszönöm mindenkinek, hogy eljött a tiltakozó megmozdulásra, és köszönet mindazoknak, akik nem lehetnek jelen, de támogatásokról biztosítottak bennünket, mert fontosnak tartják a probléma mielőbbi békés megoldását, emberi jogaink gyakorlati megvalósulását. A civil mozgalom két civil szervezet, a Délvidéki Magyarok Ifjúsági Szervezete és az Összefogás a Fennmaradásért szövetségeként jött létre. Elsődleges feladatunknak a szó valódi értelmében vett civil szféra megteremtését tartjuk, de síkra szállunk azért, hogy emberi jogaink a gyakorlatban és a lehető legteljesebben megvalósuljanak, hogy kisebbségi jogaink érvényesüljenek, hogy a magyarellenes atrocitások megszűnjenek. Ezen kívül fontosnak tartjuk a Magyar Egyetem létrehozását, valamint közösségünk kulturális és gazdasági felemelkedését. A tiltakozó megmozdulást azért kezdeményeztük, mert a nemzeti alapon elkövetett támadások esetén a rendőrség és az igazságszolgáltatás nem végzi hatékonyan munkáját. Ebből kifolyólag sokak egybehangzó véleménye szerint is ezek az intézmények állami szinten legitimizálják az erőszakot. Követeljük a rendőrségtől, hogy azokban az esetekben, ilyen az esetek többsége, ahol nemzeti indítatásra a támadás, azt úgy is kezelje, és ne bagatelizálja el az ügyet. Követeljük, hogy minden etnikai alapon történt támadás esetén a rendőrség a lehető legrövidebb időn belül intézkedjen, és kerítse kézre az elkövetőket. Követeljük a rendőrségtől, hogy a korrekt és szigorú vizsgálat lefolytatása után az esetet adja át az igazságszolgáltatásnak. A rendőrség összetételénél figyelembe venni az adott település etnikai arányait, követeljük a paritás elvének érvényesítését, multietnikus rendőrséget. Követeljük az igazságszolgáltatástól, hogy a magyar ellenes támadások elkövetőit példásan büntesse meg. Követeljük a számaránynak megfelelő parlamenti hely biztosítását a délvidéki magyar közösség számára. Tiltakozunk mindenféle negatív diszkrimináció ellen. Hölgyeim és uraim, tisztelt jelenlevők! Szükség van a szabadkai tiltakozó gyűlésre, mert leginkább a délvidéki magyar fiatalok válnak a nemzeti alapú súlyos incidensek sokszor megalázott áldozataivá. És mert ezzel a tiltakozással kifejezhetjük a vajdasági magyarság óriási többségének a véleményét, hogy népcsoportunk helyzete továbbra is nyílt és megoldatlan. Van egységes magyar érdek. Mi a vajdasági magyarok szeretnénk békésen egymás mellett élni a most már nagy többségben itt élő szerbekkel. De nem úgy, ahogy ezt ők Trianon óta megszokták. Nekik is rá kell jönniük, hogy a vajdasági magyarok nem képezik saját tulajdonukat. És hogy azok részei a Kárpát-medencében élő magyar nemzetnek, meg lassan arra is, hogy a vajdasági magyarok az EU tag Magyarország kisebbségei, akikre most már talán állandó jelleggel odafigyel az Európai Unió is. A vajdasági magyarok nem akarják azt a feszültséget, amelyet főleg a félrenevelt fiatal szerbek keltenek, sokszor megalázó, durva, testi sértéseket okozó kötekedő viselkedésükkel. Nem akarjuk, hogy a szerb hatalom saját érdekeitől vezérelve elnéző legyen pont az e fajta viselkedéssel szemben. Tisztelt barátaink! A délvidéki magyarság kisebbségi sorsának jelentős dátuma ez a mai. A háborús időszakot leszámítva először emeli fel hangját nyilvános tiltakozáson, és ezzel kivívta a tiszteletre való méltóságát. Köszönet a kezdeményezőknek, köszönet a fiataloknak. Tisztelt demonstráló, tiltakozó megjelentek!
Egy francia tudós több mint 200 éve azt nyilatkozta, ha valami használna a nemzetemnek, de ártana egy másiknak, nem javasolnám az uralkodónak. Mert elsősorban ember vagyok, és csak másodszorban francia, szükségszerűen ember, és csak véletlenül francia. Végső ideje, hogy ezt a magatartást azok is megtanulják, és magukénak vallják, de legfőképp módon cselekedjenek is, akiknek a jogegyenlőség és a törvények betartása a hivatásuk és a kötelességük. Jó lenne, ha a rendőrség és a bíróságok irányítói is belátnák, tudomásul vennék, hogy mi mindannyian, akik ebben a viharverte balkáni térségben élünk, elsősorban emberek vagyunk, és csak utána szerbek, magyarok, horvátok, franciák, stb. Szükségszerűen emberek, és csak véletlenül szerbek, magyarok, horvátok, franciák vagy más nemzetiségűek. Emberek, akiknek már több mint 100 éve a francia forradalom garantálta a jogegyenlőséget és a jogbiztonságot. Ennek ellenére ennyi eltelt év után most mégis azt kell tapasztalnunk, hogy ebben a mi nagy demokráciánkban vannak egyenrangúak és egyenrangúbbak. Törvénytisztelők és azok, akik még szórakozni is jogtalanul tartott fegyverrel járnak. Vagy abban lelik élvezetüket, ha másokat meggyaláznak, megfélemlítenek, vagy megkínoznak. Persze mindig bandástól támadják meg az egyedüllévőket, vagy a gyengébbeket, mert a bátorság és az erkölcsösség már nem az erősségük. Egyes politikusok pedig hamis próféták módjára mindúttalan azt szajkózzák, hogy nem kell ezekből a jogtiprásokból ügyet csinálni. Nem lényeges dolgok ezek. Azzal érvelnek, hogy a fiatalok mindig hevesvérűek voltak, korábban is összeszólalkoztak. Kocsmai verekedések szintjére kívánják bagatelizálni a történteket, és mindezt a szőnyeg alá söpörni. Látszat tevékenységgel, tolerancia tanácskozásokkal igyekeznek jobb belátásra bírni az ifjúságot, pedig nem is ővelük van a baj, hanem, és sokkal inkább a felnőtt társadalommal. Mert azt, hogy a másként beszélők vagy a más szokásokkal rendelkezők eleve csak ellenségek lehetnek, akiket ütni kell, azt otthonról, a felnőttektől tanulják a fiatalok.